Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 órában mit mutatnak a lapok, mire számíthatunk, mi érkezik felénk, milyen energiák vagy események. Lássuk. Megint 2 csoport van, ő az első, ő a második, és akkor kezdjünk is hozzá. Az első csoportot választom számára. Mit üzennek? Mit mondanak el a lapok nekünk, azoknak, akiknek az első csoport volt a kedvesebb, vagy a szimpatikusabb? Mit üzennek a lapok? Kijött rá a róka, a kereszt, a levél, a koporsó és a női főszemély. És ha te nő vagy, akkor te vagy az, aki végül is lezárt itt valamit. Ha viszont nem nőként nézed, akkor az a személy, akire te gondolsz, vagy aki hozzád legközelebb áll női főszemélyként, őrá vonatkoznak ezek a dolgok. Úgy tűnik, hogy egy olyan helyzetet kellett ennek a nőnek megtapasztalni, amelyik szorosan kapcsolatban állt az ő életével, azzal, hogy neki milyen feladata van ebben az életben. Mindannyiunk más-más feladattal érkezik, van, akinek a családjában kell megtalálnia az örömöt, van, akinek pont az a feladata, hogy a családjával rendezze a kapcsolatát, aztán lépjen tovább, és van, akinek a munkahelyén találkozik olyan emberekkel, akikkel rendezni valója van, tehát nagyon-nagyon sokféle feladat lehetséges ebben az esetben, és így a róka és a kereszttel azt mondják ezek a lapok, hogy ez egy olyan szituáció volt, amikor valószínűleg többször vagy hosszabb időn keresztül becsaptak téged, vagy irigyek voltak rád, vagy olyan helyzetekbe keveredtél újra és újra, amiket hát nagyon nehéz volt megélni, és nagyon nehezen viselted el. Mert amikor azt hitted, hogy sikerült már megoldani egy ilyen helyzetet, akkor, és volt némi kis pihenő, akkor hopp, egyszer csak megint ott találtad magadat egy hasonló szituációban, és azt gondoltad magadban, hogy ilyen nincs is. Tehát, hogy ez így nem létezik, hogy már megint ugyanabba a cipőbe járok. De itt a levéllel a közepén, ez úgy gondolom, hogy valamilyen tudást, vagy valamilyen rálátást szereztél, lehet, hogy teljesen ösztönösen, tehát hogy nem szándékosan mentél abba az irányba, hogy ezt felold, hanem csak úgy a mindennapi videó, tévénézés vagy bármi olvasás során ráleltél egy olyan információra, vagy hallottál egy olyan információt, ami benned valamilyen változást indított be, és a koporsóval azt mutatják a lapok, hogy sikerült ezt a helyzetet lezárni, feldolgozni magadban, és lezárni, és méghozzá úgy lezárni, hogy ebből te pozitívan kerüljél ki. És most itt nekem nem azt látom, hogy te ennek úgy nagyon tudatában lennél.
Legfeljebb úgy veszed észre, hogyha ezek megszűnnek körülötted, hogy már megint ebben a helyzetben vagyok, már megint ilyen szituációban vagyok, tehát, hogy abból fogod észrevenni, hogy itt valami történt, visszamenőleg, és nem is fogod tudni, hogy mikor történt, és mi volt az a hír, mondat, ami ezt nálad átbillentette benned ezt a kétségeket, ezt a karmát tulajdonképpen, ami ezt kiváltotta, de valahogyan ez megtörténik, és erről beszélnek a lapok, és akkor megkérdezem itt a rókára kérnék információt, hogy pontosabban tudhatunk-e meg a helyzetről valamit, hogy milyen szituáció ez. És még egyet. Kijött rá a lóher, a felhő és a könyv, és gyakran úgy érezhetted, és akkor itt nagyon hangsúlyos nekem az, hogy irigykednek, hogy gyakran olyan helyzetben volt ez ami, hogy nem láttál tisztán, vagy nem érzékelted a rossz szándékot, a rossz indulatot a másik részéről, amikor te egy kifejezetten kellemes helyzetben érezted magad, úgy gondoltad, hogy jó, tudom én, jó a munkahelyem, és én jól csinálom a dolgomat, és nagyon büszke is voltál magadra, hogy ez megint helyet tudtál állni, és akkor egyszer csak hopp, derült égből, kiderült, hogy hát a mögött valaki neki állt és megfúrt téged, és ilyesmi szituációról van szó, de ugyanez például párkapcsolatban is lehetséges, vagy családi kapcsolatokban is lehetséges, hogy voltak ilyen szituációk, hogy amikor te úgy értelmezted, hogy most jól alakulnak a dolgok, akkor egyszer csak kiderült, hogy dehogy te csak valamiért nem láttál, vagy nem akartál látni, és ezt a szemellenzős időszakot zárja le most. És a koporsóra is kérnék szépen, hogy mit jelent itt. Mi az, amit lezár, megtudhatunk-e erről valamit? Hát a ház és a toronylapja jött ki, és ez a stabilitásoddal, a biztonságoddal kapcsolatos, még tulajdonképpen ugyanúgy lehet még mindig érzelmi is, meg munka területére vonatkozóan is ez a dolog, amit le tud zárni. A lényeget én itt abban látom, hogy amit az előzőnél kijött, hogy el is aludt itt a mécses. Valamiért nem szerette ezt, meggyújtom. Szóval itt a lényeget én abban látom, hogy te úgy élted meg egy helyzetet, hogy az nagyon jó számodra, jól teljesítesz, jól mennek a dolgok, és kiderült, hogy hát mégsem egészen úgy vannak, ahogy te ezt így látod, mert valaki mégis másképp gondolta. Úgyhogy most az üzenet érkezik, hogy egy örömteli meglepetés vár, amikor erre rájössz, és amikor felfedezed, hogy mi történik. Tulajdonképpen ez örömteli lesz számodra. Köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megnézzük akkor, hogy mit mutatnak a lapok a másik csoport számára, akik a másik csoportot választották, nekik mit mondanak a kártyák, mi az, amit ők tehetnek, illetve mi az, ami történik velük, akár tudtukon kívül is. Tehát a másik csoport számára milyen információ érkezik. Lássuk. Érmék 7-es, a bolond, az érmék 9-es, a főpapnő és a kelyhek 6-os. Ez alapján én úgy látom,
hogy a szituáció, amiről szó van, az rengeteg fejtörést okozott már neked, aki ezt a csoportot választotta, és jelenleg is olyan helyzetben lehetsz, hogy nem tudod eldönteni, hogy mihez kezdjél. Nagyon türelmesen élted az életed, nagyon türelmes voltál azokban a helyzetekben, amiben mások mondjuk nem is biztos, hogy türelemmel elviselték volna, de mégis úgy voltál, hogy hát kivárom, mert tudom, hogy ennek így kell lenni, és ha új dologba kezdtél, azt is úgy tetted, hogy megfontoltan. Ennek ellenére mégis most úgy éled meg ezeket a szituációkat, hogy hát kétségbe vagy esve, nem tudod, hogy most mi a helyes, és mit kellene csinálni. Az intuícióid, azok olyan, mintha csődöt mondanának. Tehát, hogy a múltban nagyon jól működtek ezek az intuíciók, nagyon tudtad magadat rájuk bízni, és most úgy érzed, hogy semmi, tehát hogy nem használnak, nem segítenek, nem hallod, amit belülről súg a belső hangod. Egyszerűen azt érzem ebből az egészből, hogy teljesen kétségbe vagy esve, és nem tudod, hogy merre tovább. És megkérdezzük akkor itt a lapokat, hogy a bolondra, hogy merre tovább. Mit jelent itt a bolond? Milyen plusz információt kaphatunk róla? Mi ez a bolond? Kijött rá ugye a botok 8-as, és még az uralkodó. És akkor a főpapnőre is kérnék szépen, arra pedig a kardok 8-as, és kelyhek 3-as, és az erő. Hát itt a botok 8-as uralkodó kombinációval, hogy merre tovább, arról beszélnek itt, hogy merjél bízni abban az uralkodói ösztönödben, abban a tűzben, ami benned van, hogy az a tűz, tehát ami iránt te lelkesedést érzel, hogy valamit csinálni szeretnél. Lehet, hogy több út van előtted, lehet, hogy több mindenből választhatsz. Itt a kelyhek 3-asával most nekem az is jön, hogy lehet, hogy akár 3 variáció is van az életedben, ami felé haladhatnál, de azt mondja itt a botok 8-as és uralkodó kombináció nekem, hogy válaszd azt, amiben te örömödet leled, ami a legkedvesebb a szívednek, és nem biztos, hogy az látszik a legjövedelmezőbbnek például, vagy lehet, hogy nem az látszik a legkényelmesebbnek, de minden esetre azt élvezed a leginkább. És ha 3 ilyen lehetőség van, amit elsoroltam, hogy melyik az, amit élvezel, melyik az, amelyik jövedelmező, vagy bevételtermel, és melyik az, amelyik szóval, hogy azt válaszd, ami élvezetet jelent, mert az előbb-utóbb meghozza a nyugalmat, a kényelmet, a bevételt, és mindeközben úgy, hogy közben te nagyon szereted, amit csinálsz. És nem biztos, hogy ez munkáról van szó itt jelenleg. Mert a kardok 8-asával én azt is érzem, hogy lehetséges, hogy itt kapcsolatokról van szó. Kapcsolatok, amelyikek mondjuk nem túl jól működnek, vagy te úgy gondolod, mert itt az önszabotázs a kardok 8-as lapjával azt jelenti, hogy te úgy gondolod, hogy ezek a kapcsolatok nem biztos, hogy jól működnek,
lehetséges, hogy te magad vagy az, aki szabotálja ezeknek a kapcsolatoknak a működését, de itt most azt érzékelem ezekből a lapokból, hogy ha a kapcsolatról van szó, akkor nyissál afelé, amelyik téged felvidítana, amelyik neked a legnagyobb lelkesedést adná. És nem biztos, hogy azt, amelyik mondjuk jövedelmezőbb lenne, vagy hasznos lenne, vagy ahonnan támogatást kaphatnál, ahogy te érzed. Mert egyáltalán nem biztos, hogy kapnál, de te úgy érzed. És akkor itt az erőlapjával azt gondolom, úgy jön, hogy ha te belemersz vágni ebbe, hogy a lelkesedésed, a szíved visz valamerre, akkor meg lesz hozzá az erőd is, a bátorságod is, hogy hát tudom, merjél állni, és azt mondani, hogy jó, akkor eddig így volt, akkor innentől kezdve másképp legyen. Vagy ha munkáról van szó, akkor belemersz kezdeni egy olyanba, amit eddig hát nem mertél volna megcsinálni, bármennyire is szerettél volna, mert még most is úgy látod, hogy nem biztos, hogy jó lesz, de mégiscsak csinálod, vagy csináld, mondja az erőlapja, mert meg lesz hozzá minden. És leginkább el kell neked hinni. És akkor itt jön be a főpapnő minősége, hogy ha megvan a lelkesedésed, akkor tedd mellé a hitedet is, hogy ha belekezdek valamibe, akkor azt én jól csinálom, mert egyébként jól tudom csinálni, és akkor ezt elhiszed, hogy te jól csinálod, és csak ennyit kell. És ne azon, hogy most ez agyaljál, vagy ez problémát generáljon benned, hogy fog ebből pénz lenni, hanem akkor csak erre gondoljál, hogy ezt én szeretem csinálni, és csinálom. És aztán majd lesz valahogy. Mert én jól csinálom, ezért biztosan jól is lesz. Úgyhogy ebben a 2 napban, ami után ugye megtalálod ezt a videót, tulajdonképpen ez a felismerés érkezhet meg, hogy mi az, amire ez az üzenet vonatkozik, melyik életterületed az, vagy melyik feladatod az, amelyikkel ilyen dolgod lenne. És hol van az, ahol mondjuk kényszerből vagy ott, mert úgy gondolod te helyesnek, mert nem hallgatsz a főpapnő belső hangjára, mert felülbírálod azt a belső hangot. Nagyon gyakran fordul elő az, hogy felülbíráljuk ezt a belső hangot, mert nem logikus, amit mond. Nincsen köze sem ahhoz, amit mi el akarnánk élni, pedig a főpapnő és a belső hangunk, a belső-felső bénünk, ő nem biztos, hogy egyenes úton viszel bennünket oda, ahova mi szeretnénk menni, illetve nem biztos, hogy oda visz, ahova mi szeretnénk menni, hanem oda visz, ahova nekünk jó lenne menni, csak mi még éppen az eszünkkel ezt még nem látjuk be. Tehát nem látunk olyan messzire. Viszont a főpapné énünk, a felsőbb énünk, ő sokkal messzebb lát, és bennünket olyan irányba próbál terelni, ahol nekünk jó lesz. Ez az egy, amiben biztosak lehetünk, hogyha a belső hangunk az terel bennünket, akkor az biztos, hogy olyan helyre terel, ahol jó lesz a számunkra. Ezt mondják most a lapok. Köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, hogy ha megírod, hogy ez nálad mit jelent, vagy hogy érintett téged, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!